Szadai Kúriák és Villák címmel jelent meg decemberben Varga Kálmán történészkönyve, melynek kapcsán 2016. január 29-én kerekasztal beszélgetést tartottak a Székely Bertalan művelődési házban, az egykori villatulajdonos családok leszármazottainak körében. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket. Szada önkormányzata képviselő testülete nevében, itt Szadán, hát ez azoknak szól, akik nem Szadán laknak, de azokat is nagy szeretettel köszöntöm, akik Szadán laknak. És egy öröm számomra, hogy sikerült így összehozni azokat az ős szadaiakat, szadai családokat, akik ebben a megjelent könyvben, amelynek majd az ünnepélyes bemutatója az én bevezetőm után fog történni, ugye ezek a családok, az önök elődeik építették itt Szadán a szadai villát, a szadai kúriát. Tehát gyakorlatilag, ahogy a könyv előszavában is van, ezek a nemesi és polgári családok emelték színvonalát annak idején Szadának. Ők adtak viselkedéskultúrából egy példát, egy mintát, és nekünk ez nagyon sokat jelent. Egyébként is a szadai közfelfogás, mi mindig azon vagyunk, hogy a szadai múltat élethűen mutassuk meg, és vigyük tovább. Tehát az utódok ismerjék meg a múltunkat. Szada elég híres arról, hogy időnként egy komoly helytörténeti munkában próbálja földolgozni a település múltját, és tulajdonképpen a mostani önkormányzat polgármester úr ezt a hagyományt kívánta folytatni azzal, hogy egy fehér foltját a szadai történelemnek, a villák és a kúriák építészetét érdemes lenne földolgozni. Nos, így került sor a fölkérésre, polgármester úr engem megkeresett, kaptam egy hivatalos fölkérőlevelet is, és aztán elindult a kutató munka, ez a múlt esztendő tavaszán volt, és hát én nagy örömmel és megtiszteltetéssel végeztem ezt a munkát, ami ugye késő ősszel fejeződött be, kutatást igényelt részben levéltárakban, archívumokban, részben ugye a családoknál, hiszen nagyon sok minden még megmaradt az egykori leszármazottáknál, és hát ennek eredménye lett ez a kis könyv. Amikor már könyv készben volt, akkor jött ez az ötlet, hogy ezeket az embereket össze kellene hívni. Részben tudtuk a címüket, hát néhányan Szadán laknak, vagy szadai rokonság tudja a címüket. A szerző is megkeresett több ember közöttük, tehát gyakorlatilag egy csomó címünk volt, amire a meghívókat polgármester úr elküldhette. És voltak éppen minden érintett családnak a leszármazottai itt vannak. A villatulajdonosok gyermekei, unokái. Ezeknek egy része a Rudnyánszky család leszármazotta, tehát a nagyon nagy része. Ez a könyvből is elolvasható, hogy három lányok. Tehát ez a Rudnyánszky ügyvéd úr tehát arisztokrata volt, nagyon jó ügyvéd volt, és a Váci püspökségnek is ő volt az ügyvédje. És úgy tudjuk, hogy fizetségképpen kapta meg azt a szőlőbirtokot, amire aztán építkezett. Itt indult az egész. És mind a három lányának, tehát szeretett itt lenni, majdnem életvitelszerűen tartózkodott Szadán, és mind a három lányának is épített villákat. Ebből lett aztán a Vécsei villa, a Stetina villa, rengetegféle neve van ezeknek a villáknak, hiszen a tulajdonosok sokat változtak. Szada múltjának fontos pontjait már többféle kiadványban rögzítette a település. A helytörténet azonban eddig leginkább a paraszti hagyományok szemszögéből tárult fel, így Varga Kálmán könyve különbözik a korábban megjelent kiadványoktól. A 19. század második felétől tulajdonképpen a II. Világháború utánig nagyon érdekes szövetű társadalma volt Szadának. Mert volt egy hagyományos, eléggé zárt paraszti társadalom. Na most itt igazándiból földes úr nem élt. Mert ugye a Váci püspökség meg a Nagyváradi káptalan volt a földbirtokos, ők itt nem fordultak elő, legfeljebb ispáni szinten.
De amikor ezek a nagybirtokok felszámolták magukat, akkor jöttek ide középosztálybeli vagy a felső osztálybeli emberek, nyaralási célból, gazdálkodási célból. Tehát egy teljesen más életforma, teljesen más társadalmi réteg jelent meg Szadán. És élt itt párhuzamosan a paraszti társadalommal. Szadán két kúria épületnek nevezett, olykor kastélynak is hívott épület van, és 10 olyan nyaraló épület vagy villa épület, amely a 19. század végén épült, és a fővárosból Szadára jövő, itt nyaraló, vagy aztán itt később megtelepedő nagypolgári családok tulajdona volt, ők is emelték ezeket. Tehát ezek az épületek a 19. század második felében, 20. század első évtizedében épültek. Most ezeknek kellett részben az építés történetét földolgozni, részben pedig a tulajdonos családoknak, és hát a helyi vonatkozásoknak a históriáját megmutatni, és utána egy könyvben földolgozni. A találkozón a kiadvány szerzője bemutatta a könyvvel azonos című, korábban nagy sikerrel lezajlott előadásának rövidített prezentációját. Az időszak, tehát az 1860-as évektől egészen szinte napjainkig ez a közel másfél száz esztendő, ez a hazai történelemben hihetetlen hektikus változásokat okoz, és emiatt van az, hogy ugye nagyon sok helyütt tulajdonosváltások vannak. Hát a legerősebb tulajdonosváltás ugye 1945 után történik, ami azért fontos, mert nagyon sok minden elveszik egy ilyen esetben, mert az mondjuk természetes, hogy egy generáció fölnő, aztán jön a másik, és akkor cserélődnek dolgok, ugye hát azért 100-150 év nem kis időszak, tehát több generáció éli meg ezeket az épületeket, közben azért úgy pörgetem, viszont ezek a nagy változások, ezek nagyon sok mindent megsemmisítenek, tehát a levéltári vagy archívumbeli anyagok meglehetősen kevesek ilyen szempontból, és sőt még a családoknál lévő anyagok is részben, vagy jó részt bizony elpusztultak a költözések miatt, vagy kitelepítették őket, ugye, vagy nem tudom, deportálták, tehát ugye a Dauhivel. Aztán van néhány olyan villa, mint amit itt is ugye mutatunk, és szó esett róla, hogy szinte fölismerhetetlenségig ma már átalakítottak. Az eseményen megjelent vendégek nagy része hosszú ideje nem járt Szadán, többségüket gyermekkori emlékei kötik a településhez. Az est folyamán a bemutatkozások után azonban egyre inkább felelevenedtek az évtizedes ismerettségek, rokoni kapcsolatok, történetek. Ha azt az időszakot veszem, ami a kúriák és villák építése és a jelenkor között eltelt, hát az bizony majdnem másfél száz esztendő, ami természetesen több generációt érint. Itt a kúriák és a villáknak a históriájában 1945 utáni időszak a nagy fordulópont, hiszen államosításra kerültek ekkor ezek az épületek, de a korábbi időszak is már legalább három generációt ölelt föl, tehát azok a leszármazottak, akik most itt vannak, ezek körülbelül az 1945 körüli, tehát a második világháború és az utáni közvetlen néhány esztendőnek az emlékeit hozták magukkal. Ők még valahol gyerekekként vagy kicsikként ezekben a villákban nyaraltak, éltek, laktak. Hát én igazság szerint utoljára, hát gyerekként, mert 37-es vagyok, és 50-ben nyaraltam utoljára Szadán, aztán 51-ben jött a kitelepítés május 2-án, 3-án, úgyhogy akkor onnan kezdve Tiszasüllyön nyaraltunk 3 évig. Tehát 50-ben voltam utoljára, itt a Vécsei névre emlékszem. Én azt hiszem, jól emlékszem, hogy Vécsei Károly volt olyan? Vagy nem? József? Hát a keresztnév, a Vécsei névre emlékszem, hogy ott mentünk el Vécseiék előtt föl a Dlauhi villához.
Hát én még abból az időből a Hajós névre emlékszem, Hajós Imre bácsira. Nagypapája. Igen. Egyszer jártunk erre valahol átutazóba, aztán fiammal mondom, forduljunk már be itt azon a bizonyos utcán, ahol a villához föl lehet menni. És akkor ott a házszámmal láttam, hogy Arany János utca, talán 16, Martonyi János. Na, én aztán fölírtam a címet, fölhívtam telefonon. Igen, hiszem telefonon, roppant kedvesen fogadta a hívást. Ja, ez volt a kérésem, hogy tegye lehetővé, hogy fiamnak, unokáimnak megmutassam, hogy hát hol gyerekeskedtem, meg hát egyáltalán az egész parkot. Látom, hogy a park az szinte érintetlen, hála Istennek. A villát jóval megbővítette, de nagyon szép, és hogy mondjam, beleillik, tehát nem lóg ki a környezetből. Nagymamám Stettina Izabella volt, és így kapcsolódom ehhez. A Stettina, vagy nevezik Zalai Villának a legutolsó nevén, akkor már eléggé átalakult, mert az államosítás is belekerült, úgyhogy mi nekünk már csak a szabad bejárásunk egy részében volt. Ha mondjuk a lejtő felől, tehát a patak felől nézem, akkor a jobboldali szélső szoba volt. Az maga az egész terület, ami volt, a számunkra egy óriási élmény volt, hiszen egy kisgyerek számára egy, azt hiszem, az jól emlékszem, 3 hold körül volt az egész terület, ami volt. Akár csak le a patakig, amíg meg lehetett elmenni gyerekeknek, az is az a végtelen volt. Én a Hajós villát képviselem. Én itt lakom Szadán 1966 óta, úgyhogy immár 50 éve lesz szeptemberben. A villa tulajdonképpen a nagyszüleimé volt. Ugyanolyan állapotban van, mint akkor. Kicsit korszerűsítettük a belső részeket, de a kívüli részeket, a kazettás ablakokat, a verandát, minden a régi múltat idézi. Egy nagyon szép kerttel, ősfás, gesztenyefákkal, és hát én nagyon-nagyon kedvelem ezt a helyet, és nagyon szeretek itt élni. Összetalálkoztam a két unoka testvéremmel. Őket úgy hívják, hogy Rök Eszter és Rök Erzsébet. Ők a másodfokú unoka testvéreim, ők a Rök villába laktak régen. Most nem laknak már Szadán, de a gyermekkorunkat együtt töltöttük. A levéltári kutató munkán túl a Szadai Kúriák és Villák című könyv megírásához Varga Kálmán az építtető, illetve tulajdonos családok leszármazottaitól is sok információt kapott. Ahogy a kiadványban fogalmaz, a szerzemény megalkotása mindazok közös műve, akik biztatással, jó szóval és különösen útbaigazítással, adatokkal és képanyaggal segítették. Varga Kálmán úrral a nyár végétől ezen nagyon sokat dolgoztunk, illetve hát ő dolgozott, én csak inkább a forrásmunkát adtam hozzá régi eredeti dokumentumokat a villára vonatkozóan, illetve a kúriában élők életéhez kapcsolódó dokumentumokat, amit Kálmán nagyon jól felhasznált a könyvben. Azon kívül a lakás belsőt is le tudta fényképezni a régi 100 évvel ezelőtti bútoraimmal, amiket mi megőriztünk, és azt a mai napig megvan. A könyv nagyon szép, nagyon, nagyon tartalmas. Végig nem olvastam a kéziratot igazából, csak bele-bele olvastam, és amit javítani kellett, esetleg azt megbeszéltük. Nagyon komoly munkát végzett Varga úr. Én nagyon örülök annak, hogy ez a találkozó létrejött. Hát elsősorban azért, mert ugye egy ilyen kutató munkát, egy ilyen könyvet nem lehet befejezni. Tehát mindig fölmerülnek, följönnek újabb és újabb adatok, érdekességek, nagyon érdekes források kerülnek elő, tehát egy ilyen munkát igazából nem lehet befejezni, és én már most itt a találkozó ideje alatt kaptam számos olyan forrásértékű dokumentumot, rajzot, alaprajzot, fényképet, ami, hogyha egyszer lesz egy második kiadás, akkor egy bővített formában lehet majd megjelentetni ezeket a régi-régi emlékeket.